Sziasztok! Mielőtt bekezdenék a mondani valómba, először is szeretném megköszönni a rengeteg e-mail hozzászólást a videókhoz. Nagyon sokat jelent. És nagyon szépen köszönöm, és arra buzdítok mindenkit, hogy továbbra is írjon. Tudom, hogy mindig azzal kezdem a videókat, hogy a mai adás egy kicsit, a mai film egy kicsit rendhagyó lesz, de a mai az tényleg az lesz, és még biztosan ezek után. Ugyanis hát megszokhattuk, hogy egy ilyen utazási vlog az bemutatja a szépet, a jót, az adott helynek a szépségeit, de ez a mai videó az nem erről fog szólni, és azonnal el is mondom, hogy miről lenne szó. Ami mögöttem látható, az a demokrácia emlékműve, ami elég furcsán hangzik, hogy ennek egy emlékmű a demokráciának most vagy létezett, vagy nem. És amiért idejöttem, az pedig az oka, hogy szeretek bemutatni történelmi helyeket. Ezt már láthattátok az előző videókban is. Szeretek elmenni olyan helyekre, ahol valami történt, ahol át tudom érezni az ott történt eseményeket. És ez a hely, ez arról híres, hogy itt mindig történik valami. Tehát valami politikai gyűlés van, tüntetés, katonai puccs, bármi. Az biztos, hogy ez a demokrácia emlékműve, ez biztos benne szerepel a helyszínekben. Szóval mielőtt rátérnék a lényegre, hol is van ez az emlékmű, hát ez az egyik legfontosabb sugárútja Bangkoknak. Ugye arra kell menni a Királyi Palota felé, és ez az út folytatódik tovább egészen arra, ahol a királynak a rezidenciája van, óriási park. Azért azt leszögezem gyorsan, hogy a táj történelem az ugyanolyan viharos, mint a mi vén Európánk. Ide-oda harcolgattak a szomszédos országokkal, Burmával, pofozták egymást, hol ez győzött, hol a másik, Kambodzsával ugyanez. De hát láthattuk az erőtúránkon, hogy a 20. század elejéig még erődöket építettek, és hogy a városnőt akkor hagyták el ezt a formát. De hogy mi történt a 20. század második felébe, arról szeretnék most ebben a videóban mesélni. Néhány alap gondolatot azért elmondanék itt a tájpolitikával kapcsolatban. Ez csak az én meglátásom, az én véleményem, nem kell készpénznek venni, utána lehet olvasni dolgoknak, nagyon jó könyvek vannak a témában. Most ahogy én látom, teljesen mindegy a választásokon ki nyer, hogy nyer. A lényeg az, hogy mindig a király és a királyi család van legfölül. Ők döntenek mindenbe, ők birtokolnak tulajdonképpen mindent. Utána jön az őket védelmező katonaság, hát és mivel náluk a fegyver, ők rendelkeznek tulajdonképpen a legnagyobb hatalommal. És csak utána jönnek az üzletemberek, a politikusok, ez a határvonal, ez nagyon könnyen összemosódik. És amikor egy ilyen úgynevezett demokratikus választás van, a győztes, ha nem jól teljesít, akkor úgyis jön a katonaság, és már is kész a katonai puccs. Most ha megnézzük a táj történelem, mondjuk utolsó 80-100 évét, a katonai puccs az itt népszokás. Tehát én azt mondom, hogy minden 10 évben egy biztos, hogy van. Én itt voltam 2006-ban, amikor volt az egyik, és hát nem is tudom az utolsó mikor volt, de azóta itt katonai kormányzat van. És ahogy itt sétálgatok az emlékmű környékén, eszembe jut, hogy ha mondjuk 100 évvel ezelőtt lehetett volna, és valaki fölrakott volna mondjuk egy kamerát erre a házra, ami ránéz pontosan a demokrácia emlékművére és erre a térre, az elmúlt 100 évben mit láthatott volna.
Hát nagyon sok mindent. És mai videóm az egyik esemény szeretném fölidézni, ami történt a 20. században. És akkor, hogy mi a fő csapásvonal a mai filmben? Hát az 1973-as év október 14-i eseményéről szeretnék beszélni. De hogy is jutottunk el odáig, illetve hát a tájtörténelem. Úgyis ez a szám, ez az október 14, ezek az események megváltoztatták a táj politikai életet, ugyanis addig antikommunista katonai rezsim volt hatalmon, és hát akkor október közepén megdöntötték ezt a hatalmat. De menjünk sorjába. Szóval az 1950-es évektől nőtt a diákok szerepe a politikai életben, és az érdeklődésük a baloldali politika iránt megnőtt, és azt mutatja az is, hogy 61 és 72 között a diákok létszáma 15 000-ről 150 000-re nőtt, az egyetemek száma pedig 5-ről 17-re emelkedett. Ezek a diák szervezetek, amik itt alakultak, a lojalitást tűzték ki elsődleges célul, tehát nem a baloldali eszme vagy a kommunista eszme volt a fő ideológia, hanem az, hogy lojálisak legyenek a királyhoz. És nem a rendszer megbuttatása volt tulajdonképpen akkoriban még az elsődleges feladatuk. Sorra alakultak az egyetemeken a vitacsoportok, ezek később publikáltak is, de ezek a csoportok már kritikusabbak voltak a kormánnyal szemben, és kritikus gondolkodásra ösztönözték a többi diákot is. Tehát különböző egyetemi csoportok félretették a korábbi rivalizálásaikat, és képesek voltak együtt dolgozni. Majd 68-ban megalakult a Nemzeti Diákközpont. Hát ők se politizáltak kezdetben, inkább hallgatói tanácsadással, királydicsősítő filmeket készítettek. De viszont a vitacsoportok később úgy találták, hogy a szervezet túl konzervatív. 72-ben ez megváltozott, amikor Trayut Bunmi lett a szervezet főtitkára. A szervezetben megkezdődött a szakadás, a vita, még akkor is, ha egyetértettek abban, hogy a miniszterelnöknek mennie kell. Mérsékeltek és radikálisokká szakadt a csoport. 72. novemberében a mozgalom kampányba kezdett a japán áruk ellen. Szórólapok és gazdasági tervet nyújtottak be a kormánynak. És innen a Thammasat Egyetemről tiltakozó felvonulás volt a Chulalongkorn Egyetemig. Aztán hát a botrány 1973. júniusában robbant ki, amikor több diákot kirúgtak az egyik egyetemről, mert szatírát írtak a kormányról. Hát a szatíra az 1973-as áprilisi vadászbotrányról szólt, amikor is lezuhant egy katonai helikopter magasrangú katonai vezetőkkel, üzletemberekkel és családtagjaikkal a fedélzeten. És a szatíra felszíne hozott néhány részletet, ami országos közfelháborodást okozott. Ezek akkor derültek ki, amikor az államfő hivatali idejét meghosszabbították. A Diákszövetség gyűléseket szervezett, a diákok tiltakoztak, és hát vissza akarták helyeztetni a diákokat, akiket akkor kirúgtak, illetve elmozdítottak a helyükről. Hát és ezeket a megmozdulásokat, illetve ezekre a megmozdulásokra a kormány úgy reagált, hogy egyetemeket záratott be. Ezzel sikerült elérni, hogy a tüntetők létszáma 50 000 fölé nőjön. És ekkor úgy döntött a kormány, hogy enged a diákoknak, és hát visszahelyezték őket a pozíciókba. Ezekkel az akciókkal a Diákszövetség országos hírnevet szerzett magának, a nép oldalán állt és segített a középosztály véleményét a katonai kormányzat ellen fordítani. És hát 1973. októberére már politikai hangot vívtak ki maguknak, és határozott lépéseket tettek. Október 6-án letartóztatták a vezetőjüket, Bunmet, és másik 10 aktivistát,
akik szórólapokat osztogattak bankok különböző zsúfolt helyein, bevásárlóközpontoknál. Ezekben sürgették az új alkotmány mielőbbi kidolgozását is. A kormány kihasznált egy korábbi rendeletet, ami megtiltotta az 5 főnél nagyobb összejöveteleket. És persze kezdődtek a házkutatások. Október 7-én, 8-án további letartóztatásokat foganasítottak, megtagadták tőlük az óvadékot, és megvádolták őket azzal kapcsolatban, hogy kapcsolatban állnak a kormány megdöntésére irányuló összeesküvéssel. Október 9-én a Tamaszat Egyetemnél 2000 diák tüntetett, a Chulalongkorn Egyetem és más iskolák is csatlakoztak, letartóztattak egy volt parlamenti képviselőt, így már 13-an voltak őrizetben. Aztán október 10-én felpörögtek a tüntetések, újabb diákszervezetek csatlakoztak, és a kormány válságkezelő központok felállításán gondolkodott. Október 11-én a központ vezetője találkozott a diákokkal, követelték társaik elengedését. A kormány persze nem teljesítette a követelést, ekkor a tüntetés áthelyeződött a Tamaszat Egyetem területére. Mivel a tüntetők száma ekkor már elérte a több mint 50 000, október 12-én a kormány óvadék ellenében elengedte volna a tüntetőket, de azok nem fogadták el ezt. A lakosság pénzzel támogatta a tiltakozást. Tehát itt is látszik, hogy azért már a lakosság bőven a tüntetők, a diákok oldalára állt. Október 13-án a tömeg több mint 400 000-esre duzzadt. A többség a Demokrácia Emlékműhöz vonult, és ott követelte a foglyok szabadon bocsátását. A kormány nem tudott már mit csinálni, gyorsan beleegyezett a követelésekbe, és megígérte, hogy 74. októberére elkészül az új állandó alkotmány. A hallgatók többsége beleegyezett, hogy visszamegy az egyetemekre, de körülbelül 200 000 diák viszont nem volt hajlandó feloszlani, és a vezetőjükkel úgy döntöttek, hogy elmennek a királyhoz tanácsot kérni. Azt már említettem, hogy ez nem volt túl messze a Demokrácia Emlékműtől, illetve hát most is ott van. Október 14-én elérték a palotát, ahol a király képviselője találkozott velük, és elmondta, hogy a király kéri, hogy oszlassák fel a tüntetést. A diákok beleegyeztek, és itt van egy kis ellentmondása a hírekben, mert a rendőrség barikádokat emelt, hogy a tömeg egységes irányba szét tudjon oszolni, és az elkezdte őket nyomni egy irányba. Hogy a tömeg, hát ez nem sikerült, mert óriási volt a tömeg, elkezdtek újabb kijáratokat létesíteni, és hát nyilván ez a kordon, ez feszültséget okozott a diákok és a tüntetőkkel szemben lévő rendőrök között. Elterjedtek a hírek, hogy már erőszakoskodás is volt, a tömeg persze felháborodott, kora reggel már bombák rombatnak a palota közelében. A rendőrség meg támadni kezdte a tüntetőket, oszlatni kezdte. Most már nem az volt, hogy nyugodtan menjenek haza. A helyzet kaotikus lett, kicsúszott a rendőrség kezéből az irányítás, és hát persze a szokásos, jönnek a harckocsik, helikopterek, és a katonák segítették a rendőrséget. Az eredmény hát hivatalosan 77 halott és több mint 850 sebesült volt. A Demokrácia Emlékműnél ott az a sugárút, ott fölgyújtottak néhány épületet, hát a hírek azok terjedtek, és a tömeg ismét földúzzadt 500 000 fölé. Este a katonák visszavonultak, ugyanebben az időben a király tévébeszédet mondott, és közölte, hogy a katonai kormány lemondott. Október 15-én folytak a tüntetések a rendőrkapitányság körül, és csak akkor tért vissza a nyugalom Bangkok utcára, amikor bejelentették, hogy a 3 katonai vezető elhagyta az országot. Hát ez volt tulajdonképpen az október 14-i események és az utána következő néhány nap események az összefoglalója. Elérték céljukat a diákok, a katonai kormányzat lemondott, illetve a 3 bűnös, szerintük bűnös katonai vezető pedig elhagyta az országot. Hát szóval úgy néz ki, hogy mindenki jól járt, a nép is, a diákok is, mindenki meg volt elégedve, de hát azért történtek még utána dolgok, amit majd a következő videóban fogok elmesélni. Most ismét itt vagyok a Demokrácia Emlékművénél, és eszembe jut, hogy azért csak jó lenne az a kamera, ugyanis hát jövő hónapban megint választások lesznek,
És hát ha valami történhet, az valószínűleg itt fog kezdődni. Csináltak itt egy emlékművet azoknak az októberi eseményeknek, amiről az előbb beszéltem. Hát elég megdöbbentőre, elég döbbenetesre sikerült. Megvan a hatása, az biztos. Érdekes látni ezeken a felvételeken az ismerős házakat, ott az előbb sétálgattam. Ez például az emlékműnek a környéke. Tüntetésekről néhány fénykép. Sajnos minden csak tájul van, de azért érdemes felkeresni. 12 pontosabban szervező, akiket bebörtönöztek, aztán elengedtek. Felvételek a szervezőkről. Itt megint csak a nagy képen ott van az emlékmű, és itt sétálgattam. Hogy elnézem, itt időrendi sorrendben le is van írva, hogy pontosan mi történt. Napra pontosan időrendben összerakva, hogy folytatták, hogy követték egymást az események. Itt a diákok fényképei. Itt egy jó kép. Ez itt a Thammasat Egyetem, és ez a tér, ez még mai napig megvan. Watszaket ott volt fönn. És hát a döbbenetes képek is. És akkor a katonák jöttek tisztogatni. Szóval aki Bangkokba jár, és érdekli ez a téma, az látogasson el erre a helyre, ehhez az emlékműhöz. Érdekes dolgokat fog látni. Októberben lesz a 50. évfordulója ezeknek az eseményeknek, és itt írja a tábla, hogy ez a kereszteződés, illetve ez az út, ami megy arra befelé, egy elég fontos útszakasz. Állami hivatalok vannak itt,
rádióközpontja volt itt. Rádióállomás, tévécsatorna, egy állami bank, szóval már említettem, hogy ez a környék ilyen diploma tannegyed. Akiket érdekel ez az esemény, és szeretnének egy filmet megnézni róla, berakok egy linket. Ez egy thai film, nagyon jól sikerült. Hát sajnos csak angol felirattal van, de érdemes megnézni. És nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem, hogy érdekesnek találtátok. De azt is remélem, hogy nem változott meg a véleményetek Thaiföldről. Ha érdekel még a téma, egy részt még biztosan fogok csinálni ennek a mainak a folytatását néhány hét múlva. Úgyhogy akkor is szeretettel várok mindenkit, és kérlek, hogy iratkozzatok fel a csatornára, kommenteljetek, lájkoljatok, a szokásos kérések. Úgyhogy viszlát a következő videóban. Sziasztok!